Nyolcker. Én addig szeretek mindent, amíg nem akarom. Mert akkor már kényszer. És a kényszer nem kér, a kényszer úr az parancsol. Kihúzott gerincel uniformisban rója a nyolc kér macska macskaköveit, itt van úgy igazán otthon. Egyenruhája összeillő, susogós melegítőszett, minden határozott lépésnél zizzen egyet a kopott jogging, körbejárja a kerületet. Most a Mátyás tér környékén korzúzik. A szerdahelyi utca leharcolt kapoljaihoz érve finoman végig királyság a címerét, a fehér alapon fekete feliratokat. Ez a ház a kábítószer ellenes ügyosztály megfigyelése alatt áll. Ez a ház az erkölcs rendészeti ügyosztály megfigyelése alatt áll. Elmosolyodik. Vidáman integet alatt valóinak, ők lesütött szemmel fordulnak el. A telekitér sarkán a dohányboltban vesz egy kevertet, elégedetten cuppant egyet, ahogy átmelegíti az olcsó szesz kér. Egy utca őt pedig jól mulatt, hogy a kölyök még nem ismeri meg. Ez egy gyönyörű barátság kezdete kacak fel, hogy megcsapja orrát az olcsó varázsdohány vegyszerszaga. Tartsd meg a gyújtót, mondja, később még szükséged lehet rá. Rám kacsint, ahogy őket nézem, tudja, ma sem érek nyolcra haza. A szükség is nagy úr, de nem elegáns. Vihogva nézi a rendőrt, aki egy közveszélyes lakhatás kerülőt igazoltat épp. A következő megálló a Blahaluiza tér a villamos, mielőtt csörömpölve elsiet. Nincsenek nyilvános vécék, mindent összehugyoznak a buli negyedből kitántorgó angol részegek, vérszemet kapnak az olcsó szesztől. A sötét felhőket keletről lassan átszövik a vöröslő vérerek, kell fel a nap. Én megint most fekszem le, és majd sötét, nyugtalan másnapra ébredek. Én mindent addig szeretek, amíg nem akarom. Túl sokáig téged is már rég el kellett volna engedjelek, mint a tévképzetet, hogy a nyolcker veszélyes, de nehezen szabadul az ember, nagy úra megszokás is. Másfél éve vége. A nyolckerbe sötétedés után nem megyünk, én meg még mindig szeretlek. Persze nem igaz egyik sem. Eltűntél belőlem, mint ahogyan a Rákóczi térről tűntek el a kurvák, konszolidálódik a városrész. Néha akár egy teljes nap is úgy telik el, hogy nem gondolok már rád. Lassan majd elfelejtelek, mint hogy a pápa teret köztársaságnak hívtuk, vagy mint a köztársaságot, és közt de többi már nem számolok veled. Nekem nyolc, nekem kurvára mindegy. Egyre ritkábban kívánom azt is, hogy fiatalon haj meg. Elszállt belőlem a harag, ahogyan alufóliáról gőzöl el a kristály. Kerülném a pátoszt a látványos szenvedés, de drogra kéregető zombik közt vágok át, ahogy a kávária térre tartok a golgotán át. A nyolckár nem veszélyes, én meg esküszöm, hogy soha-soha többé nem gondolok már rád. Kényszer, szükség és megszokás bajlagnak a népszínházon, hazafelé tartanak, itt vannak csak úgy igazán otthon. Hisz mindenhol jó, de a legjobb rottyon. Berúgtam ma is, hát ha akkor majd nem jutsz eszembe. Kíséri három óra hazabotlatozásom. Nincs bennük akarás. Ők őszintén szeretnek.